Add ide az enyémet. Jó, nem tudhatta, hogy innen szó, de nem. Ja. Nem maradsz a ilyet egy nyugi. Ez hogy a faszba De törte? vedd már el onnan! Én kettőt hoztam, úgyis odaadom az egyiket, jó? Nem. Itt csak gyerekek. Jó, Gini. Mi már itt vagyunk. Innen Ezért már nem csak, szabad, így, mert innen már csak te baszhatod el. Tudom. Fém az egész Papa! Nem tudom, hogy... Komoly baszki. Tudom. Nagyon el van maradva, nem? Szerinted? Ja, a tudom. Ja. Jól aludsz, jól aludsz. Pont kérdezi anyám, hogy mi újság. Fogtál már valamit? Persze, most. Na most jöttél ki. De ezt a sávot törted meg, nem? Aha, így de akkor meg is hagytam a... Ez egy kosarat. Basszus. Hát elfog most, nem? Ja. Vigyázz, mert orrába adott nagyon. Szépen fog üzeni. Küldje jó ugyanaz majd. Milyen jó zseni. Rakatos. Azt hittem a szállás lesz, mert az kiröhög egy ilyen hálán. Aha, gondoltam, hogy bele fogok adni másikba. Nem Azt nézem. Vagy ezt is viszi? Valami van. Valami van. Tekerhetem én, hogy fogjak is valamit? Tényleg viszi. Ugye? Azt is. Viszi ezt is, vagy? Szerintem igen. Most engedtem. Most Engedhetem? engedte be. Úszhatom? Hogy? Akarsz valaki. Igen. Azt akkor teker. Semmi. Már csak arra lettem figyelni, most beszélek anyámmal, a bot meg már refeg. Nem, de van rajta valami. Eddig ez a Várjál, mert ott van még ott a másik is. Igen. És nem is hagyjuk. És élete másja amúrja. Igen? Tekerj egy Én nem picikét. tekerném így teliben. Na most meg megint jó. Viszi? Hát tudom, Ez is amúgy nagy ismerem az dolog, amúr nem? párosztását, de még nem fogtam. Jó megy. Ó, gyere Nekem már. múltkor bent volt 40 percet a 14 kilós. Ebből a legnagyobb valami 8 kiló. Azt tekert ki, létszik, mert azt elvitte. Jó, csak azon meg hol van. Igen, elvitte arra. Nem viszi. Várjál. Ja, szereti, ahogy az kiröhögne. Vele fog Arra sétáljál vele. Aj, de hogy? Csináld. Pont most írja anyám, hogy aki a kicsit mutatom neki a kis David-et. Azt mondja, ez is valami. Mit érzel, Zsolt? Aki a kicsit nem érdem, vagy kicsit nem becsül, hogy nagyot nem érdemli. Hallod? Pont írja, hogy hát ilyen. Hát jó, de van. Anyám azt De az is point lesz amúgy. Ez pont. Hozd ide létszik a merítőt, ott van a másik. Ja, hogy azon is fárasztani Ott van, hallod rajta? Igen. Azt a kurva eget. Úgyhogy ja. Amúr, ez is! Az a kurva ide. Két amúr. Az szép. Egy. Várjál. Két amúr. Nem húzz ilyen erősen. Várjál. Harcoljatok vele még, A jó? kicsivel, az enyém nem, azt tudjátok meríteni? Nyugi. Itt van az enyém a nagy. Meg nekem Adj is nekem van még egy létszik. nagy. Azt a kurva eget. Jó, ezt vedd le róla? Add ide azt a merítőt? Fogod, papa. Fogod? Jó, Az Te még szép. ottunkra kifigyel. Nem tudom. Jó, tartsa. Ezt megmegyünk, jó? Ezt megmegyünk. Ez van egy